Teljes erőbedobással keresem a szerelmemet és az életem társát, akit feleségül veszek, és gyerekeink lesznek, és családi házba költözünk, és lesz egy Golden Retrieverünk, de hát sajnos még nem találtam meg, pedig úgymond, ha nevezhetem így, akkor randizgatok, vagy így találkozgatok lányokkal, de nincs olyan, akivel így közelebbi a viszonyom, vagy akivel úgymond járnék, vagy együtt lennénk, csak ismerkedek. Alapvetően szeretem az olyan lányokat, akik ilyen alacsonyabbak, ilyen kisebb termetőek, mondjuk hozzám képest nem nehéz ezt teljesíteni, de hát akkor is. És szeretem, hogyha van véleménye a dolgokról, illetve megbízható, ez nagyon fontos, és nem féltékeny és megértő. És elfogad úgy, ahogy vagyok. Én rengeteg programmal elvinném a barátnőmet, elvinném többek között Vidám Parkba, vagy a bécsi Práterbe, de biztos, hogy sokat, hogyha szereti a színházat, akkor biztos, hogy sokat járnánk színházba, mondjuk az Operett Színházba, vagy más színházba, de főként az Operett Színházba, és meg elmennék vele snowboardozni szívesen. Azért van rajta musánka, mert tanultam 2 évig oroszul, és meg tudom kérdezni, hogy jak tibia zovut, illetve tudom mondani, hogy das vidanya, meg hogy gdzie tu живешь, meg hogy меня зовут Bence Brass, és я живу на улице, és ahol lakom. Ezért van rajta musánka. A vodkát nem szeretem, viszont nem volt időm belőni a hajamat, úgyhogy többek közt ezért is van rajtam ez a csodás szőrme, ami nem eredeti állatból van, ugyanis kifejezetten nem szeretem, hogyha valaki élő állatoknak a szőrét hordja magán, de ezt tényleg mondom komolyan. Úgyhogy ez egy igazi műszőrös usánka orosz módra, das vidanya.